Dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and the children... Szia! Jó napom van, úgyhogy ma cserébe én szeretnék adni valamit a szándék véget. Nem kérek semmit, köszönöm szépen. Azt olvastam, hogy 100-szorosan adja vissza az élet, hogyha valaki jót szeretne mással tenni, úgyhogy igen, 23-ára ez 2 jegy Star Warsra. Teljesen komoly. Úgyhogy kellemes ünnepeket szeretnék kívánni. Nincs. Szia! Köszönöm szépen, most én szeretnék adni. Azt olvastam, hogy 100-szorosan adja vissza az élet, hogyha jól cselekszünk, úgyhogy köszönöm szépen neked. Ez pedig 23-ára egy mozijegy a Star Warsra. Ez teljesen komoly, ide a West Endbe, úgyhogy jó szórakozást kívánok, és próbálj meg te is adni. Úgy hallottam, hogy működik. Kellemes napot! Szia! Amiért szerettél volna jót tenni, ezért azt hallottam, hogy az élet 100-szorosan adja vissza, 23-ára 2 darab jegy a Star Warsra. Kellemes ünnepeket kívánok! Ha jót teszünk az emberrel, 100-szorosan kapjuk vissza, úgyhogy próbáld meg te is! Nincs itt! Szia! Most nem szeretném elfogadni, viszont adni szeretnék önnek 2 darab jegyet a Star Warsra 23-ára. Azt hallottam, hogy 100-szorosan kapja vissza az ember, ha jót tesz másokkal. Kellemes ünnepeket kívánok!